Sziasztok, én Fonkú 2 vagyok, és itt van Velmes Pattik 52. Sziasztok! Mikor? FPS nézet. Egyébként szerintem kérdeznétek egyszer, ezt hogy csinálom. Hogyha ezt te kérdezitek, egyszer sem csináltam, oké? És tudom, hogy ezt hogy kell csinálni, mielőtt még egy kommentet is írtok. Erről becélzem a saját fejemet. Amúgy az előző részben hallhattátok azt a hülye nevetést. Az véletlen volt, Amúgy nem én voltam az. hanem az anyám. Nem, amúgy tényleg nem én voltam. Ott lent az utcán, mert mivel itt az ablak mellett videózunk, és valaki lent röhögött. Úgyhogy na jó, de tényleg nem én voltam. A kurva! Kurvá! Amúgy írjátok le a kommentbe, hogy milyen horrorjátékot anyádat játszak végig. Anyádat játszak végig? Hát melyik horrorjátékot játszam végig? A Silent Hill 4-et, vagy a Cold Fear-t, és beszart a géped. És? Tehát elmentem a fasz. Bocsánat. Jaj, ez tök jó feladat. Anyád. Ez jó feladat, és... Miért vagytok olyan butuszkák? Ja, amúgy elfelejtettük leírni az e-mail címünket a leírásba, és ennél már lefogjuk, de lehet, hogy az előzőnél fogjuk. Lehet, hogy inkább az előzőnek kéne. Inkább az úgy nem tudom jobb. Ez úgy nem tudom jobb. Nem tudom. De kurva sok értelme van, bazunk. Áú, anyád! Jaj, ez a pimpes. Nem, anyukád a pimp. Pimpes. Slieot, vagy mi? Pick up more girls. Jers. Miért mindig azt mondom, hogy Jers? Mert New York Jerkins. Jerkins elkezdi. Anyád, te hülye Leo. Jössz már? Elkezdi for alone. Nézzétek a Vagy gyere videót. ide. Különben LPK-jénak néztem a GT3 végigjátszását, és annyira laggol. Szar. Egy videónál nekem is annyira belaggolt egyszer, hogy az nagyon kemény volt. Most is laggolt. Azért már gyorsan haladok. Elkezd beszarni az gyorsan. De ez engem nem érdekel, tudok játszani. Hát ja. És ti Jó, nektek? hát néha csak így Véletlen beszaggat. Beszaggat, az... De nem annyira, mint LPK-jének. Hát Mompónak annyira nem szaggat be, mint LPK-jénak. Az a bár Mondom, annyira nem szaggat be. rohadjál meg. Hát ez így szaros kenyér lesz. Viszont utána. Naughty Girl. Kezdi Naughty Girl. Amúgy ki a kedvenc videósotok? Nekem James MC, Sensi, Janu, Overcooler, ilyenek. Nekem csak James MC meg Sensi. Nekem James, Jézus Mária, Sensi. Jézus Mária Sensi. Ne azt! Nyomi! Miért? Hát már csak 2 fér el. Ön csak egy. Ott egy taxi, az nyominger. Igazad van. Meddig? Mennyi időm van? Nem olyan sok. Bazd meg! Ott egy taxi. Bazd meg! Az nem is taxi volt! Bazd meg! Miért ilyen nyomingerek jönnek? Bazd meg! Ott egy kocsi! Hát ez nyominger. Ne, ez is szar! Ez az! Anyád, nem a fia. Rohadjál meg, húzz el. Bazd meg! Anyád. Bazd meg! Hát ez Semmi baj nincs. nincs. Nem baj, nincs. És? Hát ez egy uros kenyér. Normálisan is tudok menni. Tényleg normálisan tudok. Nem vagyok nyomingelni, ez ugye mi az a normál. Amúgy csak azt szeretném mondani, hogy tudunk ám millióták lenni. Ezt tőlem veszed, ez miről?
Hát igen, fogunk az egy videóban ezt mondta. Nem Ja. miért? Mi amúgy is nyomingerek vagyunk. Hát én a nyomingereknek élek. Úristen. Érsz, úristen. Mi van? Mi volt ez? Csak próbálom kirobbantani az ujjam. Úristen. Megőrültél? Nem, csak eltört. Ó, bazd meg. De tényleg, most eltört az ujjam. Hey girl! Gyógyíts meg. Nyominger amúgy nem tudtam. Hey te is. Nem úgy, mint nekem. Ilyen szokvéte is. Oké. Picket line. Baby picket line. Mióta az Ek és Kodi medézetemben a második rész eltelt. Igen, mert az első rész 2 részes volt. Elmondom. Azt nem. Hát ez jó. Engedj meg, hogy féljelek. Hogy vagyok? Egyébként mindjárt kész a feladat. DDT. És kész a feladat? Ennyi volt, sziasztok. Nem volt. Mi ez? Mi ez? Ja, jó. Hát ennek nagyon sok értelme volt. Amúgy szerettek mesterátszízni, ott voltatok a Pliáton, miért nem? Én sem. Mert hát minek ott lenni, ott volt James. Elkezdem, ott volt James. Igen, a messzence ott volt. Megölegelem Norbiót. Ja nem, Norbi rossz. Nem ölegelhetem meg Norbiót. Norbi rosszot ölegelhetem meg. Hét perc, ez is 2 izés lesz. 2 küldés. Nem, már volt egy. Neked 2 vidis. 2 küldés. Mit csinálsz? Csukmok. Így. Igen, én így szoktam, hogy... Ha miért nem kapunk 2 dislike-ot? Amúgy így diszlike-olnak. Hát nem, mert jó ez a videó. Azt mondom. Hosszan. Anyád! From the witch. Princess. I am the biggest princess, biggest princess. Ja nem, én prince vagyok. Én egy herceg! Oh my god! Aixa dicsánk ne üss el! Á, poker! Oh, kur! Ez belelatszik a videóba? Nem, Ez nem. nem, de belelát. És így rosszul néz? Így rosszul. Az majd én nem látom semmit. A szar. Valami én most miért szálltam ebbe bele? Akkor anyád? Hát már nyomom. Anyád. Frighteners. Elegem van Zacsi 2-ből. Miért? Hát meg utána nem. Miért utál? Mert. Mert megetted a hotdogját? Le. Aha. Megettem azt a nyomi hozdugot. Az meg. Most kell megijeszteni őket. Everybody is here. What is everybody's here? Együnk kenyeret. Igen, most belaggoltam egy kicsit, mert gyorsan mentem lefele. Úristen. Szerintem ez most idegesíti a nézőket, hogy én laggolok. Laggelek. Kezdem laggelek.
2 piros. Vajon? Még kik azok? Hát ki inkább? Most mondtam, hogy meg kell őket most ijeszteni. Ja, jó. Anyád, te dealer. Rock Angel. Igen, én őrült vagyok. Boxolunk! Idióta! Uniós boss. Biztos a Magyar Uniónak dolgozik. Az geci, az ott elütött. Beverted a fejedet a lépcsőn. Hová tűnt a mocim? Ott van. Menj vissza. Megvan. Belerepültél szó szerint a lépcsőre. Ember elütöttek. Ha te szabálytalankodhatsz, ők miért nem? Hát én nem szabálytalankodtam. Hát nem. Csak most fölmész a fán. Fölmész a... Ez hülyén hangzik. Fölmész a fán egy motorral. Ez hülyén hangzik. Ne is mondd. Uniós boss. Elkezdi uniós boss. Hit me some now. Itt van the rock. A kukiával. Jemesemc egy Amit pici the rock. kukia. Ja. Amit the rock. Ki? Sütött. Abban a Minecraftos kemencéjében. Oh god. Anyám. Ment az adókapok. Ment az adókapok, de én nyertem. Mondd. Mondok. Mennyire kell őket megijeszteni? Attól függ. Hát meg kell ijeszteni Hát őket. úgy értem, Hogy én egy időre szar- megy. Mi? Időre megy. Nem. Jó lenne, de nem. Mennyi az idő? Idő a videónál. Nem tudom. Megnézem, mert az lusta vagy. Nem vagyok lusta, hagyjál már békén. 12 perc, 42 másodperc. Te uniós boss! Ó, Ha bár ez a boss... dance! Kur! A farkú. Maradj. Kurta fark. Meghaltunk! Nem haltunk meg. Most van egy új outfitünk. De. A nyominger az. Jézus! Beverted szó szerint a töködesz. Nem mondom. Egyébként, mennyi is? 12? 12? Most már nem. Ha nem? 13. Oké. Akkor még elmegyek menteni. 2 küldi után. Ha nem kapunk ilyenkor 2 dislike-ot, akkor soha. Onnan beírtam egy cheatet, de mégsem. Nem ám. Milyen cheat? Ki cheatel? Mi? Ezt ki Te mondta? szoktál csüteni. Nem igaz, mit hazud. Szerintem itt a vége a videónak. Sziasztok. Nem, sziasztok.